lába van, asztal, de nem szék. Hát azt tudom, hogy... 4 lába van, asztal, de nem szék. Mi az? Hát azt tudom, hogy nyilvánvaló, ugye? Hogy kecskadék. Rossz biztosak. Nyilván. Kecskadék. Nem az, nem az. Kérdezem 4 lába van, asztal, de nem szék. Kecskadéka! Velén mondtam. Na most valamit más kérdezzen. Első besztalált ki ezt a kérdést. Hát... 4 lába van, asztal, Talán de nem kecske? szék. Nem. Kutya? Nem. Hát azt hittem, hogy egy béka. De azt kérem, akkor mindegy. Mahonikám? Vagy ugye valami más? Kutya talán. Még tudom magam. Nem lehet az. Ez a testvérem. Annyi! Ez a testvérem. Adj már békén az én testvéremet. Ez a testvérem. Hogy hívják? Mahonik. Na, 4 lába van, asztal, de nem szék. Mi az? Macska. Hát még nem. Tedd le azt a macskát. Na, 4 lába van, asztal, de nem szék. Mi az? Paktán. Nem. Nevében is benne van. 4 lába van, asztal, de nem szék. Még kiegész? Ó, én tudom. Elefánt. 4 lába van, asztal, de nem szék. Most tudom a legjobban asztal. Így van! Asztal! Így van! Így van! Mondd ki, hogy párját. Mondd ki, hogy szíját. Csúhúját. Te nem jó. Mit temettek oda ki? Pszichológus. Székúkkal. Mit temettek oda? Ha mondjam már valamit. Hát most mit mondjak? Kérdezzél valamit. Ja, Hogy vége. hívnak? Hogy hívnak? Nagy tutu. Erdély Róbert. Ó, én tudom, hogy engemet hogy hívnak. Miska. Jó, annyi jó. Köszönjük, hogy itt voltál. Viszontlátásra. Máskor is találkozunk. Máskor is. Hogy nem áll, máskor is. Máskor is találkozunk. Sziasztok, egyem ki a fejam! Most máskor is találkozunk. Köszönöm szépen. Most van Dávid. Vilmányi Dávid. Az nem az a bekencsek. Vilmányi Dávid. Most behazudod a Sziasztok, bekencsek. köszönjük. Szia, legyen ki! Sziasztok, jó éjszakát kívánok! Nyilvánvaló, hogy 2002. augusztus 120.